Sziasztok, én Márkucék, és ez itt egy új videó, és itt van velem Nightmare Foxy úr. Sziasztok! És Dominik. Sziasztok! És mai FIFA Street-et fogunk nyomni. Ők ketten, és én egyedül. Én vagyok az Adidas-szal. Vagyis mi vagyunk az Adidas-szal. Igen. Nagyon kék. Igen, és én meg ugye a Manchester City-vel. És Gyerekek, amúgy most meg fogom mondani, fogok csinálni egy ilyen streetes videót én is, nem a demo street, nem az a demo FIFA street-tel, hanem az enyémmel. Fogok csinálni majd egy ilyen... Water? Igen. Na, én várom. De Nightmare, miért van ennyi videó? Miért van ennyi kevés videó? És miért nem teszel most a felritkában? Már mondtam, hogy csinálom majd ezt a Mumba Story-t, csak az nem fog sikerülni. Mumba Story az mi? Lesz egy ilyen, lett volna egy ilyen videóm, csak most már nem sikerült, és úgy vettem, hogy már nincs értelme. Ja. És most meg szeretném csinálni a gépemet, hogy tudjak gépre videózni, és azért eddig nincs. De nem azt mondtad, hogy meg van csinálva a géped? Igen, megvan, csak nem hallatszik a hangom, vagy csak a játék hangja. Ja. Különben tudnak már tölteni fel. Na, te meg is tudod vágni, nem? Na, azért jó van. Ki az zöld? Na, az olyan az én vagyok. Ja. Basszus. Amúgy simán rá egy kis hangot, hogy ne mondják el, akik majd nézni fogják. Ja. Manchester és Adidas All-Stars. All-Stars. Te angol. Hangos? Nem, szerintem jó. Mert telón egy kicsit gyengében hallatszik. Igen, azt ha beszélünk angolosabban is, és akkor hallatszik. Oké. Szerintem én is majd megyek Nightmare Foxyhoz, és akkor ott is fogunk szívesen FIFA Street-ezni. Nem? Igen. Vagy... Jaj, jó! Oh, yeah. Szép volt nője! Amúgy ilyenkor kb. 2-0 nekik, de most nem tudom jól játszani a videóban. De akkor még lealázom. Oh! Nehogy kinyújj. Nem hittem el. Elmúlt! Elmúlt meg lesz ezt a nagy szíve. Passz. Inkább passzol. Jó, máskor ne passzol. Oh! Nője! Nem jövő. Nem már leblokkoltak. Addig van. Ott van. De nem! 2-0! Manchester! Mit csinál? Azt hogy rúgta el? Kiesett a kapusnál. Egyszerű válasz. De ne kapufát rúgjatok! Adidas. Szép volt, hát! 2-0 fél időben. Igazatok volt, könnyebb játszani egyedül minket. Most már nem. Robben! Bírom ezeket a cseleidet. Mindig elbasz. Lehet, hogy már fogunk csinálni FIFA 16-ot is, nem? Már jó benne vagytok. Na, passz. Nem. Vissza. Aguero! Hoppá! Mamata. Kozer! Ó, futotsz kaput! Passz! Ne! Az hogy? Fogd meg a kapust! Passz! Mit csinál?
Isten, azt nem volt egy védős. Na, Rúg! Gól! uram, atyám! Na, ezt is csak szerencséből lőttem, de az a lényeg, hogy kiegyenlítettünk. Ja, 2-2. Jó. Aki a király? Az Adidas. Nőjen, shoot! Most támadjunk jól erősen, vagyis védekezünk, mert hív ki a kapust. Az igen, lasszú. Menjek fel, vagy segítsek? Menj fel. Viszket a hátvezemér! Gyere már. Bokki, megint köszönöm a vakolatot! Hív ki! Ne hív ki! És még... Nem! Nem! Ó, Nem! Add meg! Nem! Nem! Lajnek! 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 Ne Lajnek! rögjük sorolja meg! Mindenki összeszáll újra! Nem! Nem! Nem hiszem el! Sok küzdés után csak gyerünk. Nem hiszem el! Belerugod! ne! Ja, azért nem kell tőle agyalni. Értsem azt, hogy ez a irány. Ott az üres kapu! Ennyi! Na, gyere már, nem. Még 10 másodperc! Gyorsan! Cselez, cselez, cselez. Ez az! Ez az! Hát, megszoktam. Köszönöm, srácok! Ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, és meg Foxy csatornáját megtaláljátok a leírásba. És Dominik, még szerintem fogunk csinálni vele videót. Szóval én Márkuci voltam, velem volt Nagy Foxy Hun. Srácok. És Dominik. Császtok! Sziasztok! Nem érzékeli a kezem!